Tehát így gyerekek, nagyon vigyázzatok! Repülhetnek forró gumidarabok is a motorról. Arról ne is beszéljünk, ha esetleg egyéb alkatrész leválik a motorról. Tehát még egyszer, mindenki a saját felelősségére vesz részt, még nézőként is a bemutatón, s hát sem a bemutatózók, sem pedig a szervezős semmilyen felelősséget nem vállal. Tehát úgy csináljátok, hogy az árkon túl és a gyerekek lehetőleg ne az első sorba. A gyerekekre vigyázzunk. Álljatok föl! A rendőrségnek az a kívánsága, hogy addig nem kezdjük el a sót, amíg nem álltok. Hogy ugrani lehessen, hogyha véletlenül esik a motoros, mert az benne van a pakliba, tehát álljanak föl azok, akik ültek, mert addig nem kezdhetjük el a sót. Mindenki ott az árkon belül áll, vagy pedig beálltok ide a motorok meg a másik oldalba, itt az utolsó lehetőség, addig nem fognak elindulni. Tehát vagy az árkon belül álltok, vagy a motorok mögött a másik oldalon.